Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Újra négyen vagyunk az asztalnál, tehát majdnem biztosan egy autóversenyző ül mellettünk, aki nem ismerné, ő Lengyel Ádám, egy konkurens tévéműsor tulajdonosának a fia, de erről sokkal fontosabb információ az, hogy iszonyatosan jó autóversenyző, és majd el fogja mondani, mennyi mindent nyert már az elmúlt időszakban. Miért olyan jó? És hozott nekünk egy olyan autót, amit egyébként picit rehabilitálnunk is kellene, hiszen az utcai változaton János elmés hozzászólása szerint ekogumi volt. Tényleg az. És ugye a GT86 olyan rosszat ment, mint az állat, és ebből most hozott nekünk az Ádi egy éles TRD, azaz Toyota Gazoo Racinges versenyautót. Mutasd be kicsit kérlek, hogy mit kell erről az autóról tudni, mit mentél vele tavaly, és azért beszélgessünk arról is, hogy te hétvégenként váltogattad a szimulátort, a Suzukit és a Toyotát. Persze, majdnem eltaláltad amúgy, a TRD az amerikai version, ez a Gazoo Racinges versenyautó, ami Kölnbe készül, gyakorlatilag abba a garázsba, ahol az LMP1-es kocsi is. Sőt, láttuk is éppen összerakás közben Alonzónak az aktuális lemoni autóját, ott szerelték mellette. Motorikusan igazából nem tud sokkal többet, mint az említett utcai verzió, tehát ilyen 215 lóerőre satszolják nagyjából. Viszont futóműbe és gumiba, illetve csövezésbe, egyéb dolgokban elég nagy változtatások vannak. Illetve belekerült csak a forgatás kedvéért most egy szekvenciális váltó, úgyhogy elég jó hangja lett most így a kocsinak. Azt mesélted, hogy a szeki váltó az egy különleges verzió, hogy fölfele nem kell kuplungolni, viszont visszafele spórolós, kuplungolós. Igen, mondjuk azt, hogy még kicsit tesztfázisban van a dolog, sőt állórajtja nem volt eddig még a kocsinak, úgyhogy ti lesztek a tesztpilóták. Ez mindig jó hír. De működnie kell. Tiltás, egy biztos lesz. Igen, végül is az első éles tesztje meg volt most hétvégén a Szlovákia ringen, nagyjából egy ilyen 2 versenyt végigbírt az autó, úgyhogy és ez már öröm? ez már jó, úgyhogy reméljük ezt a 2 kört itt kibírja még a Suzuki kupából jött, úgyhogy ez igen, viszont tavaly voltak olyan futamaid, mert hát ugye már 2020 van, hogy mindent megnyertél Suzukiban, amit meg lehetett egy hétvégén, és azért az megsüvegelendő. Igen, hiszen kijött ugye tavaly az új 1.4-es turbós Suzuki. Nagyon nagy váltás volt az 1.6-oshoz képest, hiszen turbomotor, nyomaték, stb. Tehát, hogy át kellett ráállni. Hát igen, volt 1-2 hétvégem, ahol elkaptam így elég jól a kocsinak a feelingjét, és sikerült nyerni. Ebbe a szezonban viszont szeretnék kicsit tovább lépni a Suzukiból, kimenni nemzetközibe, és hát csatlakoznék Csabihoz, hogyha minden igaz a VLN sorozatba. Ez gyakorlatilag ugye egy ilyen alapszintű GT autónak nevezhető, tehát ez az alapja annak, ahol majd egyszer az SP9-be, tehát a GT3-as kategóriában lehetne menni. Reméljük, hogy összejön a dolog, és végig tudunk menni ebbe az évbe végig. Tehát a VLN bajnokság a cél ezzel az autóval? Igen. Hát alapvetően ez ugye arra épül. Oda van fejlesztve, pontosan, igen. Az Csabi, SP3. nyilván neked ugrik a labda, hogy mit vársz tőle, és hogy mikor elvillan így melletted a Porsche-ba, mit mondtál le belőle, hogy hajrá, Ádi, hajrá, nyomjad! És hogy azért láttál ilyen autókat kint a VLN-en? Aha, igen, ott van ebből márkakupa-szerűség, de most már ott is több kategóriába mennek, mert van ebből SP autó is, ami egy picit át van még alakítva. Nem tudom pontosan, hogy mi van módosítva rajta, de ő több kategóriában indul GT86-os. Nézd, az utcaia, az itt nagyon csúszkált, ugye nekem is csak az élmény volt meg benne, hogy nagyon csúszkálós, viszont ez nyilvánvalóan nem olyan lesz, tehát ez biztos, hogy sokkal jobban fordul. Az ereje nem nagyon sok, úgyhogy szerintem itt tapadásból meg kell, hogy oldjuk ezeket a kanyarokat, tehát én arra számítok, hogy minimális fékkel és szépen végig tudunk menni. Nagy bátorsággal. Nagy bátorsággal, igen. Bejáratjuk a szeki váltót. A szurka-piszka. János, te mit vársz? Én hát nagyon gyorsak leszünk. Szerintem alapvetően biztos jól fog itt menni, tehát tényleg ez azért könnyű autó. Mi a súlya? 1110 kg. Akkor nem, visszavonom. Azt hittem ilyen MX-5-ös súlyú. De tényleg az iszonyat nagy gumik vannak rajta, slick gumi van rajta, azt is mondjuk ki. Tehát igen, méghozzá pályaszlik. Mondjuk Hankook, de mindegy. Az ilyen átmeneti. Tehát a Hankook reklámfilm forgatására ne az Ádit hívjátok. Ez átmenet a gumi. Igen. Nem, ez már Nem támogatod a Hankook, úgy látom.
Vagy még nem. Vagy már nem. Már azért, mert amikor mentetek vásárolni, elszóltátok maguk, hogy endurance-ra készültek, és az egész szezonra adtak egy gumit. Ilyen nem mi is kaptunk annól. Ja, jó volt. Megmelegítettük egy hét alatt. Megmelegítettük egy hét alatt. Ez eddig jó? Nagy a harc. Na, most ő dönt. Mitől? Hát kicsorbult. Hát azért mondom, hogy ő dönt. Hogy? Nem. Te döntesz, hogy elmehetek. Jó, Meleg van ma és délután. Meleg, igen. Te gondold el, vele fogsz egy mezőnybe menni a vélelembe. Inkább menjen. Meg inkább menjen a Jani tényleg. Menjen csak. Szóval én ilyen kipörgésgátló, meg stb. Mindenben Segítek, mert azt gondolom, hogy off állásba szeretnétek, mert van háromféle. Főleg a állórajt miatt. Mert aztán még ha beleragadtok ott nekem. Nem azért, mert bátrak vagyunk, de megpróbáljuk. Hello! Viszont ugye nem tipikus boxer hang van itt, úgyhogy... Nem. Az viszont nekem nagyon tetszik, hogy már itt a melegítésnél, ahogy látszik, hogy bekormányozta János, nem kellett javítani. Tehát az egy év az úgy annyival elment. Igen, nagyon sinautós az egész. Tehát, igen? hogyha jól adagolod a gázt, akkor a diffi szépen fordítja végig. Aha. Viszont, hogyha nagyon nagy tempóval érkezel be, akkor eltolja az óráját. Eltolja az óráját. Itt a rajton nagyon sok fog múlni, hogy ezt mennyire érzitek meg slickkel. Ez nem tűnik rossznak. Igen. Hát nem ment egy óriásit, de... Nem baj az, de nem tűnik rossznak, és hát innentől fontos az, mikor már egyszer fölvettük a sebességet. El tud indulni az autó állórajtból is. Igen. Mindig gördülő rajt van, persze zónában gördülő rajt van. Igen. Hát meg ugye a vélenen is. Meg a vélenen Ott se lesz persze, álló, ott igen. abszolút. Jó, hát az endurance versenyre jellemző, de ugye a zóna versenyek, amiken mentél tavaly, ott a sprint futam. Igen. Ott lehetne akár álló is. És amúgy az jellemző rendszerint, hogy inkább az egyenesbe fogják meg az autót. Hát igen. Hát nyilván kanyarba erős vagy. Na, a nagyképükén mindig mondta, ő el nem lippenti. Kösség, ott volt egy hiba benne. Nem komplikált a dizájn, de mégis marha jól néz ki messziről. Nagyon tetszik nekem. Hát igen, bevallom, a Google egy kicsit segített a tervezésében. Hát, a barátunk. Persze. Másodikra sokkal bátrabban eresztette be. Elég jó ragad az útra. Igen, nincs vele gond, hogy megakadnak. Az első kör ideje 46,91 ezred másodperc, az összidő 1 perc 26,411 ezred másodperc. Hallod, a 46.0 az a legelső Fábiás időtökkel majdnem azonos, mert az 45.9 volt. A hangyát. 091. Várjál, erről Igen. beszélünk? Igen, várjál, megverte a hangyászt. Hoppá. Kérdezz vissza. Az első körid az 46.091. Megerősítem. Igen. 46.123 volt a hangyász. Az igen. Figyelj, tesó, nincs itt akkora baj. Nincs. Igen, jól mozog, könnyű vele menni, könnyű összeszokni vele, tehát ugye itt az szokott probléma lenni, hogy én néztem a korábbi adásokban, hogy azért néhány kocsit van nagyon nehéz menni így elsőre jót. Abszolút 17. idő. Az elég jó. Igen, és két kerékből csak Super 1060 előtte. Fábia, meg a Twingo. Minden más két kereket megver, és ami nagyon érdekes egyébként, hogy megveri az összes rally kétvédét. Egyébként pályaautóból nagyon nem volt. Nem nagyon volt, pedig a 208R2, azt tudom, hogy a 46 féllel az egy nagyon jó idő volt, és nagyon könnyű volt vele gyorsan menni, hát és azért arra egy felet rátett. Hát így kamerán kívül pont arról beszéltem, mondom, hogy egy R2-essel nagyjából tudnak pariba lenni, akkor az úgy már boldog jó. lennék. Hát azokat Majd egyszer Bódis urat megkérdezzük, valami levetettjét nem akarja. Zénélyet lökje ide. Az mondjuk jó. Az egy Delkaristósz. Mész egy 40-45 kört. János. Valami érdekesség? A kanyarra melegszik meg a hátulja, most már egész jó.
Még egy picit mindig úszik, de az jó lesz. Jó. Mennyi lett az annyi? 46-0. Megverte a hangyászt egy tizeddel, és az első Fabia előtt mögött van századokkal. Na, még egy kicsit úgy melegednie kéne a hátuljának Hát főleg. te figyelj, két VD-ből csak a Fabia RX meg a Clio van előtte, fél másodperccel gyorsabb, mint egy 208R2. Hogy azért az, na, meg ez nem látszott. Nem. Hát annyira gyors lehetsz a kanyarokban, mert hogy egy ilyen látvány nélküli... Kanyarbejáratok tök jók, csak a kijárat még kicsit úszik. Azt néztem, hogy a másodszor a célegyenes ráfordítóban 1000-szer gyorsabban tudtál befordulni. Igen. Tehát, Az hogy volt, ilyen nagyon kanyarral jött meg a hátsó tapadás. Hát ez a jó Hankook gumia, 2 hétig melegítünk, és utána majd jó lesz. De szerintem most már neki egész jó lesz, mert most már csak egy picit úszik. Ez nekem nagyon meglepően jó idő. Tök jó. Azt mondta Ádám is, hogy amikor előtte nézegette, hogy ő azt gondolta, hogy ha R2 környékén tudna lenni, az jó. Hát azért azt egy tudja. feleskével megmosta. Szerintem egy picit jobb lett a rajtja, mint a Janié. Igen, én mertem ennyire felfújni. Igen. Ennyi volt az első éles ráló rajt, igen. Hát de legalább már tudom, hogyha a következőre megyek vele állórajtos versenyt esetleg, akkor tudni fogja. Igen, hogy képes rá. Gyerekek, egy tized és egy tizeddel jobb első kör, és megvan az első Fabia előtt idő, és azért az Mondom, szerintem az benne van, mert nekem az első köröm az lassabb volt. Hogy mondhatjuk azt, hogy a GT86 becsületet így most megvédtük. Azt nem, hogy megvédtük, azt rendbe is tettük egy darabig, igen. Tehát aki GT86-ot megy venni, az utána menjen el hozzá. Az vegye meg a kittet. Átmentek. És Fabia nem így előtt idő. bentett el, és ő átment el. Hú, ez jó lesz? Kíváncsi vagyok. Pedig nem néz ki gyorsnak. Nem, a kanyarokban Ezt gyors. mondtam is, hogy nem. Kanyarokba gyors, és a látvány maga nem erős. Mindenhol odaengedheted. Nagyon bárhol. Ott azért kettőt még belekormányzott a sikámba. Igen, viszont azt nem mondtam, hogy gyors kormánymű van benne, tehát hogy a kormányszög az fele akkora, mint a gyári Aha. autóban. Viszont cserébe alig kell fordítani rajta. Nagyon kíváncsi vagyok. Az első kör ideje 45,585 ezred másodperc, az összidő 1 perc 25,800 ezred másodperc. 800 ezred? Tehát a két körön egyébként csak 8 századdal van a GTC mögött, aminek ugye az egykörös ideje 45,1, és a 45 fél egyébként az még megveri a 911 Cabriót, a Tuning Golfot, ugye a 485 lovas széleset, az első Fabia R5-öt, meg a Monster Kartot. Tehát A fordulókör, igen, Fordulókört ő is amit elszámolta. mondtam, a gyors kormánymű. így már 13. idő abszolútban. Azért az... Szerencseszem. És a kétkörös, és az a kemény, hogy a kétkörös ideje az meg meglepően jó, mert az M5 Competition az egy körön 45-357, két körön viszont 1.26-198. Tehát, hogy két körön ad fél másodpercet az M5 Competitionnek. 200 lór. Igen. Csabika, még egy picikét azért sikerült ezen Igen? feszítened, még egy fél másodpercet az első körben, és a második, illetve a két körrel is, azzal meg egát megy a GTC Mercivel. Picit füstöl majd. Megnyugszik. Úgyhogy még nagyon pontosan és volt benne és megoldottad. Aha. Jó, nagyon jó játékos autó, tényleg tök jó vezetni, ilyen kis szimulátoros. Úgyhogy picit megúszik, semmi kormányzó, korrekt, kicsit korrigálsz, semmi izgalom, kényelmesen lehet megfogni, tök jó. Szerintem a váltó is nagyon harmonikusan működik, úgyhogy jól vált föl le, teszi a dolgát. Nyilván ugye mindig jön a kérdés, hogy elég erős, nem? Igen, ez a fő probléma. De viszont tök jó tapad, tehát lendületautózásra viszont nagyon jó. Most azt néztem meg egyébként, hogy 200 lóerő körül
1 másodperccel lassabb a következő autó, ugye ez a 208 R2, mert ugye olyan autók között van, még a kétkerekesek is, amik megverik az RX autók, amik 240-45 lóerősek. Számomra sokkal jobban fordul, mint egy R2-es. Igen. Tehát az billeg, ez meg fordul. Ez a pálya. Hát ez meg pályautó. Itt a kanyarbejáratokon nyerünk rengeteget. Rengeteget. Tehát ez olyan szépen fordul, és ahogy visszalépsz a gázra, először hamis érzed, mert egy picit elkezd csúszni a hátulja, és akkor azt mondod, hogy jó, akkor nem nyomom tovább, de nyugodtan nyomhatod, mert utána viszont nincs több ereje. Tehát, hogy az jó is, nyomjad neki, és gyönyörűen kifordul belőle. Ha ezt megszokod, ami 2 kanyar, akkor utána viszont tök jól lehet vele menni. Egy R2-es ehhez képest nekem billegős. Ádi, nagyon szépen köszönjük még egyszer a lehetőséget, utadra engedünk, és akkor mi egy ilyen komolyabb stop trükkel már is átváltunk, és folytatjuk a nagyon sok száz lóerővel a hátam mögött. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Azt gondolom, hogy 2020-ban már nagyon fontos az, hogy a számítógép mellett ülve online is tudjunk alkatrészeket vásárolni, és ehhez szerintem az Autodoc webshopja a legjobb megoldást kínálja. Olajcsere történetet figyel, ajánlásokat ad, hogy milyen alkatrészeket használjunk, alkatrészcsere intervallumokat mutat, egyéb költségeket, sőt még a tankolási történetünket is figyeli, regisztrálhatjuk az autónkat, és minden autót, például még öcsém nagyon régi Daihatsujához is lehet például baleeső futóművet kapni, úgyhogy én csak az Autodocot használom. Így, hogy Csabi belecsavart ebbe a 45-500-ba, így egy kicsit félve közlöm el azt, hogy a mögöttünk látható Golf R tuning változata, ugye nem olyan régen mentünk egy ilyen kiszélesítettel, ami... Azért az egy űrhajó volt. Igen. Na, ez technikai, ha jól tudom, közel van hozzá. Az az űrhajó, erre akartam kiukadni, az ment 45-777-et. Emlékszel, hogy az milyen széles volt? Nagyon. Az egy TCR autó volt. Igen, azért mondom, hogy Nem ugyanaz. Mit tudunk róla? Mert én azt látom, hogy hát komoly fék. nem, alapvetően ránézésre nagyon egybe van, és ugye 480 lóerő, azt mondja a tulaj, nagy fékek vannak rajta, semi-slick gumik, meg minden, tehát nem azt mondom, ígéretesnek tűnik az autó, Csak ott a szélesítés. csak azért az autó az nagyon komoly volt. Aha. Tehát annak a futóműve minden az megbocs. Az egy utcán használhatatlan autó volt gyakorlatilag. Ez meg állítólag használható. Ez meg egy utcán használható autó. Hát meg ugye ott is be se fejeztem azt hiszem a második kört, mert valami hibaüzenet volt. Igen. Túlmelegedett vagy De technikailag azt hiszem ez 485 volt, tehát ugyanott vagyunk, csak ez nem széles. Így van. Hát az sokat számít. Jobban elfér a gumi mellett. Az alatt ugye versenyautó futómű volt, igen. minden meg a felni is ilyen kikönnyített. Na mindegy, szóval én arra számítok, hogy azért azt nem érjük utol, de azért azt mondta a tulaj, hogy 0-ról 100-on mennyi? 3-8? Ez nem akkora baj. 3-3. Akkor az a 0. Mind ugyanaz a... Ez még mindig ugyanaz a srác? Gyakorol? Szóval 3-3 0-ról 100-ra, azért az úgy impozáns. Az a 0-60-ba be kell menni a 2 alá. Tök jó. Most mit rögtök? Hát ilyen idők vannak, ami jól gyorsul. János, maga mit vár ettől? Én azért nagyon szeretem ezeket az R-eket, kétségtelen, hogy a 300 lovas verzió olyan nagyot nem. 46 valamit. 46 valamit, igen. A 45-öt én se, de a 46 valamit, főleg mert tényleg semi-slick van, még egész jó állapotú rajta, és láthatóan elég komoly dolgokból van összerakva. Reméljük, hogy kifutja. Jó, akkor játsszuk le, legalább 2 kört melegít az első, igen. mert ugye a semi-slicket melegíteni kell. Már megint ő nyert. Mostanában nagyon jól csinálja ezt. Igen. Én nem gondolkozok. Megy is melegíteni, vagy? Nem, megyek én. Jó, minimum 2 az ilyenek melegítő. elmelegednek. Jó. Igen. Megint én már második körben kiállok, hogy köszi. Az ilyenek elmelegednek, köszönjük. Maga az elindulás az nagyon óvatos volt, de hát utána föltépi az aszfaltot.
Műszaki hiba? Igen. Végig a lecsor is rajta. Az eddig is égett. Csábi! Van valami olajszaga, és egyébként indítás után is kienged egy kis kéket. Vagy motorra nem volt semmi bajod? Nem, csak a menetstabilizátor visszakapcsolt. És attól füstöl? Attól nem. Ja. Ja. Jó. Akkor rajtolj el újra. Ajaj. Egyáltalán nem tudjuk, hogy mi történt, de azt viszont folyamatosan. Menetstabilizátor állítólag visszakapcsolt menet közben, az milyen? Ez mindjárt más rajt volt. Azt, amilyet rajtolt, ez komoly. Elmondtuk, hogy azt, mi lehetett a baj, ez fogalmam nincs, hát visszakapcsol a menetstabilizátor, azt nem tudjuk, de cserébe most sokkal nagyobbat rajtolva, nagyon komolyat megy. Ez is olyan 0-60 lesz, amit nem is fogunk érteni. Hát az a... Aha. Tulaj azt mondta, hogy ha magas fordulaton váltasz vissza, fölszív egy kis olajat, igen, és azért vannak ezek a füstjelek. De kétségtelenül utána ugyanúgy megy, mint előtte, csak picit ijesztő kívülről nézve. Mikor a tükörbe ezt látod. Akkor most ne nézzünk oda megint. Azt teszem. Most meg is. 2000 fordulat alatt kell visszaálltani. Ha 3000 fordulat váltasz vissza, akkor felrántod is olajat. Szerintem ennyi volt. Most már fixen füstöl. Van egy egész jó első körünk. Az jó. Szerintem ez kuplung. Nem, szerintem belenézett a tükörbe, azt beszart. Belenéztél a tükörbe? Aha. De nem szabad megijedni állítólag, mert ha magas fordulaton váltasz vissza, felkapja az olajat. Hát de ez rohadt szarul néz ki. Átadod a lehetőséget Jánosnak? Hát most is egyébként füstöl. megint visszakapcsolt a menetstabilizátor. Akkor azzal kezdjünk valamit, János. Most is füstöl. Kiírja, hogy gátló szenzor, aztán visszakapcsol a menetstabilizátor. Akarod, azért próbáld meg. Nem kívánod? Én nem fogok szétpukkasztani a motort, az biztos. Főleg itt nem, hogy utána mit takarítsuk. Ott, ami van olaj. Köszönjük Mondasz egy első szépen. kört? Az első kör 47,428 ezred másodperc. Még mindig látszik a füst. Tehát ott az most úgy fel van olajozva, hogy... Igen, mondjuk abból a szempontból nem jó, hogy nem szét a pályát. Jani? Nem. Egy- Azt mondta, nem akarja összeoljozni a pályát. De legalább van egy körük. Jó. 47. Nekem amúgy is jó a golfos története. 47. Aha. Hát akkor nem ment azt, amit vártuk. Mert 46-ot akartatok, igen. Na urak, Ne erőltessük, van egy erőltessük. egykörünk. jó, akkor egy körből gazdálkodunk. Van egy egykörünk, abból begazdálkodunk. Viszont Jó. akkor fújd el szegénykémet. De hagyjuk járni. Ja, hagyjuk járni, jó. Akkor jöhetsz. Azért, mert itt Belenéztem ott kétszer nem, olyan amikor tovább. először így Kívülről ezek fordultam, nagyon és jó láttam, felvételek. láttam a nagy füstöt, hajjaj. Hát meg És most már az ott előző körül is maradt. úgy volt, csak akkor nem néztél a Nem, tükörbe. akkor nem láttam. Igen. Meg egyébként a gyors sikán után is, tehát ahogy elibbented, meg magas fordulaton visszaváltasz állítólag, akkor kapja fel az olajat, csak nyilván ott van az, hogy a legmagasabb fordulatról De váltasz meg. alapvetően eleve a második kör az már úgymond ilyen becsületkör, mondom, hogy most már mindegy, végigmegyek, mert megint visszakapcsolt a Aha. menetstabilizátor, meg kírja, hogy a gátló szenzor hiba, Aha. lengéscsillapító, És így nem hagyja menni erőből. és visszakapcsolja. És onnantól kezdve, csak amikor egyenes a kormány, akkor ad gázt, akkor mondjuk bődületes ereje van. A Tehát második rajt, ami kiadta rajtprogrammal, az nagyon elindul. az cserébe? Tehát az komoly, tényleg. Tehát ereje az van, az biztos, én simán elhiszem a 480-at. aha, Nagyon megy,
nem túl kemény, egész jó a tapadás is, tehát szerintem azért egész jó idő lett volna. Mennyi lett az egy kör? 47-400, tehát egy picit mi talán jobbra számítottunk, de például egy Focus RS Plusszal megy egyformán. Azért az nem rossz. Na, ugye az összkerék szintén 350. Igen, úgyhogy nem volt egész körbe végig kikapcsolva az ESP-ben, már itt visszakapcsolt, tehát... M3 és az M3 és az M4 kabrió között van egyébként pont. Mert az egyik 47.3, a másik 47.5, ez meg 47.4. Hát tapadása az jó, tehát kijön a kanyarból, de amikor megjön az erő, akkor amerre állt, arra megy tovább. Tehát azért óvatosan észre kell kigyorsítani, de mondjuk élmény olyan szempontból, hogy nagy ereje van, kicsit most aggódni kezdtem, hogy kifolyt egy kis olaj. Főleg a második féktáv volt. Azért mondom, hogy én ezt még dumcsisztatok, még mindig látszott a felhő. Igen. Tehát az még meg utána most már szűrődött be is, ahogy itt lassan jöttem. Már érezted. Úgyhogy azért mondtam, hogy éltünk már meg ilyet. Jó, de ne. Igen. Amíg ne bántsuk, ha nem muszáj. Nem egyből azt mondtam, jó van, jár még a motor, akkor jó. A GT86 versenyautó 0-60-as ideje elmarad a kategóriában lévő társaitól, egészen pontosan 3,418 ezred másodpercre van szüksége ahhoz, hogy elérje a tempónkat. A két pilóta gyorsulása teljesen megegyezik, így látható, hogy nem rajthiba volt az ok, hanem tényleg ennyit tud az autó. Az első körön Csabi lényegesen pontosabban vezet, amit az autó meghálál számára. Jani a sikánban próbál visszaszerezni, ezért gyorsabban megy át, de ezzel csak időt veszít. Érdekes módon egy újabb autóval a maximális sebességet nem a hosszú egyenes végén érjük el, hanem a rajt utáni féktávnál, ahol Csabi 128,29 km/h-val megy. A második körben Csabi kanyar tempói kicsit elmaradnak, minden értéket Jani birtokol, amíg persze így sem annyira combosak. Mintha a két pilótánk szerepet cserélt volna, Jani elbillent, sőt, még néha fékez is a kanyarok előtt, és Csabi érkezik padlón. Csabi merészebb a sikánban is, de nem sokat segít ezzel magán. Srácok, ezek voltunk mára, jövő héten találkozunk újra, addig is legyetek velünk Facebook, Insta, YouTube, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.